kezében, nem? Mert majd vidám napunk van, figyelem kicsi lányok, mosolygós képet csinálunk, ez az, még rendeződünk egy picit, és már is meg vagyunk. Köszönöm szépen, részemről el lehet engedni ezeket a csodaszép valamokat. Most a mennyasszonyunk meglepetése a vőlegények felé megérkeztek a szerelem és a boldogság madarai, a túlbékoló gerlepárok, akik a szabadságot is szimbolizálják a repülésükkel, és most a fiatalok közösen fogják